Bosznia-Hercegovina sokak számára csak egy példa arra, hogy hozzánk viszonylag közel, mennyire más kultúrákkal találkozhatunk. Pedig szorosabb szálak fűznek hozzá, mint gondolnánk. Közös történetünk 1878-ban kezdődött, ekkor került osztrák-magyar fennhatóság alá. A térség, főleg a főváros Szarajevó életében a mai napig tetten érhető az akkori magyar pénzügyminiszter kormányzó hatása. A modernizációs folyamatban kiemelt szerepet játszott Kállai Béni, a monarchia pénzügyminisztere, Bosznia kormányzója. Itt a Nemzeti Múzeumban emlékét emléktábla őrzi, de magát a Nemzeti Múzeumot is ő alapította. Sok minden más fűződik még a nevéhez. A többi között állami nyomdát hozott létre, tudományos és irodalmi folyóiratot szerkesztett és alapított, sőt, szerte a világban ő népszerűsítette a helyi népi hímzéseket. Kállait a boszniai turizmus atyjaként is számon tartják, szinte a semmiből hozta létre az Ilidzsát és még jó néhány más látnivalót a külföldiek számára. Az osztrák-magyar korszakban a település iparosodott és felvette az Európában egyébként már megszokott városképet. Épült vasút is, és a meleg fürdőkben kikapcsolódni vágyók számára számos luxus szállodát építettek. Például az egykori Hungária szállodát, amelyet mögöttem láthatnak, és most a Krisztál nevet viseli. Egy óriási park övezi azt a helyet, ami az egyik legnagyobb látványosság a környéken, ez a Vrelo Bosnya, vagyis a Boszna folyó forrása. Akkor is és most is a turisták egyik kedvenc helye. A korszak egyik reprezentatív építészeti emléke a mögöttem látható Városháza, amely az ostrom idején nemzeti könyvtárként működött, és a bombázáskor keletkezett tűzvészben teljesen kiégett. Mintegy 2 millió értékes könyv és kézirat semmisült meg a tűzben. 2014-ben sikerült teljesen helyreállítani magyar támogatással. Érdemes megfigyelni az ablakok körül, illetve a homlokzatot díszítő zsolnai elemeket. Van egy hely Szarajevóban, amit mindenképpen legalább egyszer látnia kell, aki eljön a városba. Az pedig nem más, mint itt ez a vonal az útburkolaton. Láthatják, még a színe is más. Nos, ez azért van, mert ez az a hely a városban, ahol kelet és nyugat pontosan találkozik. A két égtáj itt ér össze egymással, és természetesen nem csak az égtáj, hanem az emberek, a kultúrák is itt tudnak összefonódni, összekapcsolódni. Játszunk egyet, mutatok valamit, hogyha kelet felé fordulunk, akkor mögöttünk a nyugat látható. Az osztrák-magyar uralom idején épített nyugati típusú házakkal és természetesen a nyugati típusú üzletekkel. Nézzék csak, akár Budapesten, a Váci utca. Természetesen ez nem a Váci utca, hanem a Ferhádia. És akkor jöjjön a játék további része. Megfordulunk 180 fokkal nyugat irányába, akkor mögöttem a keleti oszmán Szarajevó látható. Ugyanazzal a stílussal, amit megszokhattunk a városnak abban a felében. És itt a vonalon, ha az égtájak nem is tudnak egymáson átmenni, az emberek, mint láthatjuk, ezt százával, ezrével boldogan megteszik. Miért hívják Szarajevót Európa Jeruzsálemének? Nos, a vallások szempontjából Szarajevó egy igazán különleges helyszínnek számít, ugyanis egyszerre 4 világvallás olvasztó tégelye: római katolikus, muszlim, ortodox és zsidó. Vannak olyan helyek a városban, ahol akár 100 méteren belül megtalálható mind a 4 világvallás temploma. Az egyik legszebb templom az eklektikus és neogótikus építészeti jegyeket ötvöző Jézus Szíve székesegyház, amely 1889-ben épült.
Ami a századfordulón Európa harmadik legnagyobb zsinagógája volt, ma Szarajevó egyetlen működő zsidó imaháza. A Miljacka folyó bal partján álló épületet a budapesti Dohány utcai zsinagóga inspirálta. Karel Parzsik cseh építész a zsinagóga mellett még vagy 70 épületet tervezett a városban, amelyben ő maga közel 60 évig élt. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. A város legendás Bascsársia negyedének szívében találjuk a Balkán egyik leghíresebb oszmán építményét. Gázi Husrev bég mecsetjét a 16. században építették, és a mai napig vallási központként működik. Ez volt a világon az első mecset, ahol elektromos áramot vezettek be, 1898-ban. Allahu Akbar. A mecsettel nagyjából egy időben készült el a szarajevói régi ortodox templom, valószínűleg egy még régebbi templom romjain. Rendkívül ritka kéziratoknak, kódexeknek, relikviáknak ad otthont, így az ortodox kultúra egyik legfontosabb múzeumának számít. Szarajevóban villamossal utazni valóságos időutazás a történelmi emlékek között. Azt talán sokan tudják, hogy itt lőtték le Ferenc Ferdinándot, és ezzel indult el az első világháború, sőt éppen ezen a helyszínen. De azt kevesebben, hogy a most távozó villamos az a kontinensen, az európai kontinensen az első villamos volt, bőségesen megelőzve budapesti és bécsi társait. Az Avasztornyot a Balkán legmagasabb felhőkarcolójának is nevezik. Egy szupergyors lift hozza fel a látogatót ide a 35. emeleten található kávézóba, ahonnan egészen fantasztikus kilátás nyílik a város megannyi csodájára, a cseréptetős házakra, a minaretekre és a templomokra, mintegy 2 kilométeres távolságban. Ez egy icipici topolya rész itt nálunk a lakásba, mert ulica Moshe Piade vagy Moshe Piade utca végül is volt Szarajevóban is abban az időben, de ez így hívták az utcát Topolyán, ahol valamikor a nagybátyám él, és mikor változtatták az utca nevet, én elkertem ezt a táblát, hogy legyen itt, mert most így egy picikét a Topolya is itt van. Én Topolyán születtem, de csak ott születtem. Az egész életemet itt éltem le. Édesapám 1952-ben még Szarajevói Állatorvosi Egyetemre jött ide tanulni. Végül is abban az időben volt Jugoszláviában, eléggé sok magyar diák Vajdaságból vagy Horvátországból jött ide Szarajevóba egyetemre, mert sokan azt mondták, hogy itt Szarajevóban nem vették rosszul azt, hogy nem tudják a helyi nyelvet tökéletesen. Végül is az édesapám is, meg nagyon sok diák, még a középiskolát is magyarul fejeztek be, úgyhogy nagyon nehezen tudtak beszélni a helyi nyelvet. Beográdba és Zágrebba is egy picikét azt nem vették nagyon szépen, hát élsz Jugoszláviába és nem tudod a szerbet vagy a horvát nyelvet. Itt meg a nép különben is toleránsabb, és abban az időben is az volt. Jött Szarajevóba, befejezte az Állatorvosi Egyetemet, közben megismerte az édesanyámat, egy nagy szerelem volt az, mert anyukám szarajevói, és utána az egyetem után, mind jó diák, egyetemre hívták vissza, hogy maradjon, mint asszisztens, és utána, mint professzor itt volt. Édesanyám Szarajevóba dolgozott, én Topolyára mentem, anyukám oda ment szülni, de különben Szarajevóba élte. Mikor
még nagyon kicsi voltam, és anyuka a szülési szabadság után muszáj volt visszakerülni dolgozni. Nem volt ki, hogy vigyázzon rám, mert ő a második világháborúban elveszítette a szüleit. És eljött a Kiskároly nagymamám, és hazavitt, oda-haza Topolyára, és ott kezdtem járni, és ott kezdtem beszélni. Úgyhogy azután, mikor visszakerültem Szarajevóba, akkor tanultam meg a helyi nyelvet. És egész életemben apukámmal magyarul beszéltem, hogy ne felejtsem el a nyelvet. És ugyanúgy minden téli, még nyári szabadságot nagymamánál voltam Vajdaságban, mert a Topolyát ugyanúgy nagyon közel érzem, még nagyon szeretem. Úgyhogy eléggé sűrűn otthon voltam. Ez a édesanyámnak az apja, aki zarándokra ment Mekkába, Medinába 1888-ba, és különben kereskedő volt, és nagyon híres ember volt a saját közösségben, de az édesanyám az meg utolsó lánya, utolsó gyereke, 95 éves volt, mikor született az édesanyám. Utána még egyszer nősült, negyedszer, 100 éves volt, mikor negyedszer megnősült. 105 éves volt, mikor a második világháborúban megölték. Az összes iskolát itt fejeztem be, az utolsó gyógyszerész egyetemet. A szerelem ide kötődik, úgyhogy a férjem az szarajevói. Ő is egy, mondhatom, ami jellemző ennek a Szarajevónak, meg ennek a népnek, egy keverék. Az anyukája horvát, az apja muszlimán, de az anyukája is szerb, meg horvátok voltak a szülei. Úgyhogy egy jó mix vagyunk mind a ketten. 92-ben áprilisban itt kezdődött a háború, bár senki se akarta elhinni, hogy itt lehet háború. Végül is az emeletes házban, ahol éltünk, első szomszéd volt a szerb, mellette volt a horvát család. Anyukám bosnyák, az apám magyar, úgyhogy nem tudtuk elképzelni, hogy Boszniába, különösen Szarajevóba lehet háború, mert kire fog lőni, mert annyira össze vagyunk keverve, hogy ez nem létezik, de sajnos bejött. Megindult a háború, én akkor elejében volt pár hónapos kisfiam, és édesapám, aki beteg, sikerült a Vajdaságba kerülni. Nekünk édesanyám, az öcsém, a férjem, azok itt maradtak Szarajevóba. Nagyon nehéz időszak volt az, mert semmi kapcsolat, nem tudtam, hogy élnek-e. Évente esetleg 2-3-szor tudtunk a rádió amatőrök köröztül valami kapcsolatot fölvenni, hogy tudjam, hogy vannak. A levelek több hónapja késése érkeztek, amit írtunk egymással. Az a belső családi érzés, hogy lehet egy ilyet. Másik dolog az, hogy ott voltam, otthon voltam. Ott dolgoztam is a gyógyszertárba, de egy bizonyos ideig te bírsz szomorú lenni, és a társaságba átadni azt a nehéz pillanatokat, elosztani, megosztani másokkal, de egy idő után látod, hogy rontod a kedvet a másoknak is, és hogy már nem olyan szívesen ülnek és hallgatnak. És akkor beleéled magadat abba az életbe, és próbálsz te is valahogy eltakarni, vagy nem mutatni annyira ki azt a rossz kedvet, mert hogy ne legyél egyedül. Dolgoztam, az sokat segített. Én gyógyszerész vagyok, és nagyon szeretem az én munkámat mai napig is, és ott is abba fogva, vagy azt csináltam, és az jó volt. Bizonyos idő után sajnos egy baleset miatt elveszítettem a fiamat, 2 éves kisfiamat, meg az édesapámat Topolyán egy
meggyulladt a ház, és elveszítettem őket. Hogy pszichikailag megmaradjak, muszáj volt úgy gondolkozni, vagy hogy most, na igen, nagyon sok család megmaradt, meghaltak, sokan, háború volt. Legalább én tudom, hogy hova temettem el a fiamat meg az édesapámat. Úgyhogy ők ott vannak, topolyai családi temetőbe vannak. Azután megtettem mindent, hogy visszakerüljek Szarajevóba, minél előbb. Az nem volt könnyű, mert nem volt se olyan útlevelem, boszniai útlevelem, hogy beengedjenek, volt az a régi jugos útlevél, abban meg nem tudtam visszakerülni. Hát sikerült végén egy ilyen úti levelet megkapni, amivel horvátok, fölmentem Vajdaságból Magyarországra, Pestre, és Pestről jöttem Zágrebbe, és Zágrebből 2 napig utaztam vissza Szarajevóba. Még háború közepén, ahol ponton, hidakon mentünk át, kerültük a félországot, és mikor ideértünk Szarajevó mellé, akkor még csak alagút köröztül lehetett bejönni a Szarajevóba, mert Szarajevó ostrom alatt volt. De egy békeszerződés lett kötve, és úgy mondták, hogy másnap nem kell alagút köröztül, hanem tudunk átmenni a repülőtéren fölött a busszal bejönni a városba. A mögöttem látható ház első pillantásra szétlőtt falaival nem tűnik ki a környező épületek sokaságából, mégis a legfontosabb építmény volt az ostromlott Szarajevó életében. Ez rejtette ugyanis a reménység alagútját, a külvilággal az egyetlen élő kapcsolatot, ahonnan be tudták hozni a segélyszállítmányokat, az élelmiszereket, a gyógyszereket, és ahol ki tudták menekíteni a sebesülteket, a gyerekeket és a nőket. Persze ahhoz el is kellett jutni idáig, képzelhetjük, milyen hosszú és nehézkes utat jelentett ez a városból, az ostromlott városból. Az alagút mindössze 800 méter hosszú, a közeli repülőtér alatt húzódik, és a túloldalon már a szabadság várta azokat, akik szerencsésen el tudtak jutni idáig. Eleinte csak nagyon nehézkesen kézben tudták vinni a felszereléseket, illetve tudták behozni a segélyszállítmányokat. Később aztán síneket fektettek le az aljára, és a férfiak kis kocsin tudták tolni a szállítmányokat. A busz megállt egy ház mellett, és ott a buszba kellett, hogy aludjunk. Este volt már olyan 10, fél 11, és abból a házból kijött egy idősebb néni, nagy tálcával, nagy fazék kávéval, és sok különböző kis pohárral, meg csészével. Bekopogott a buszba, és azt mondta, messzi útról jöttetek, biztos kávéra van szükségetek. Én akkor azt mondtam, hogy na, most otthon vagyok. Az a mentalitás, az a vendégszeretés, ami itt van, és amennyire még különösen a háborúban egymásnak közelebbek voltunk, mert csak úgy lehetett túlélni ezt az életet. És sokszor nosztalgiával emlékszek erre időszakra, mert nem volt olyan születésnap, vagy valami, hogy bárhogy is a gránátok alatt, vagy bárhogy nem találkozzunk, és ne legyünk együtt. Emeletes házba minden este a másik lakásba jöttünk össze, mert akkor egy tüzet kell tüzelni, még egy értje alatt kártyáztunk, vagy beszélgettünk, vagy énekeltünk. Úgyhogy az emberek abban a nehéz pillanatokban próbáltunk ilyen pozitív, viccesek lenni, mert muszáj volt, másképp nem lehetett volna. Szarajevó rózsáinak hívják ezeket az útburkolati sérüléseket, amelyeket kitöltöttek vörös gyantával. A boszniai háborúban ugyanis az aknavető gránátok egy ilyen virágszerű sérüléseket hagynak, nem csak az épület falain látható a gránátok nyomai, mint például a mögöttem látható katolikus templomnál.
A közelükben elhunytak vérét jelképezi tulajdonképpen a vörös gyanta, amivel ezeket a sérüléseket kitöltötték. És bizony a boszniai háborúban, egy átlagos napon Szarajevóban 300-nál is több ilyen kráter keletkezett. Több mint 3 évig ostrom alatt tartották a várost. Mi, akik a békében éltünk, vagy élünk, el se tudjuk képzelni, hogy mit jelenthet az, hogy nincs áram, nincs víz, nincs fűtés. Azért, hogy az ember kenyeret szerezzen a családjának, az életével fizet. Mink se tudtuk elképzelni, hogy lehet az, és ne adj Isten, hogy az ember előre is tudjan, hogy mi várhat rá az életébe. Azt, hogy milyen erős az ember, és mi mindent bír ki, azt se lehet elképzelni, meddig nem jön egy ilyen helyzetbe. Nagyon nehéz volt. Háború elejében különösen, mikor még az emberek nem tudták, nem szokták meg. Abban a pillanatban, amikor elment az áram, az mondhassuk első rész a nyárnak 2092-ben, tele voltak a méhűtők. De nem tudták, elfelejtették azt a régi módokat, hogy a húsokat ki lehet sütni, és betenni a zsírba, hogy maradjon meg. Úgyhogy nagyon sok élelem akkor, mikor elment az áram, és kifagyasztottak a méhűtők, tönkrement. Elejében megtanultunk időközben azt, hogy semmiből csinálni valamit. Sokszor szoktam mondani, hogy a száraz élesztőt, amit kaptunk EUFOR köröztül, abból csináltunk pástétomot. És abban a pástétomban az volt a jó, hogy nőtt. Úgyhogy minél többet ettél, annál újból volt több. Egy kis hagymát beletesz, egy kis sót, egy kis borsot, ha van, és akkor ez volt, amit kentél a kenyérre, amit egyedül kisüttél. De most, hogy sütsz egy kenyeret, mikor nincs áram? Magas emeletes házaknak soknak nem is volt kéményük. Úgyhogy kellett csinálni különböző készülékeket, amin lehet sütni valamit. Az, hogy miből, hogy, mindenki föltalálta magát, ahogy tudta. Úgyhogy mondjuk itt lehet látni azokat a dolgokat, vagy hogy készültek a különböző kályhák. Nyárra mindig azt nézték, hogy minél kevesebb tüzelőanyagot használjam, mert első évben ki lettek vágva a fák. Nem azért, mert nem szerettük az ődet, hanem nem volt más, mivel tüzelni. Utána kezdtük a parkettát szedni föl, a könyveket, a bútorokat, minden, amiből lehetett tüzet csinálni, ami jó, egy csizmán lehetett kenyeret sütni, annyi meleget adott. Úgyhogy régi csizmákat, ami volt a házban, azt tüzeltünk, hogy csináljunk valamit. Nyáron ilyen kisebb készülékekbe, hogy ne köljön több fa, hogy pő tudja forralni vizet, mert a vizet is, amit ittunk, vagy az se volt biztos úgy, hogy okvetlenül föl kellett forralni. Vagy kaptunk klórtablettát, és akkor beleteszed a vízbe, hogy ezt használjad. Víz nem volt emeletes házban, de sok helyen lett fúrva kút, mondjuk ott, ahol ivóvíz lehetett, volt a sörgyár, egyik rész a központnak, meg a másik részeknek a városnak volt saját maga, de elmenni vízé, az is veszélyes volt, mert sznájperisták, a gránátok estek, minden. De próbáltunk minél normálisabban élni. Az volt az érdekes, hogy a virágcserepekbe, virág helyett ütettünk paradicsomot. Úgyhogy 1-2 paradicsom lett nyáron. Vagy kihordtunk földet föl a teraszokra, és abba a 20 centis földbe valamit ütettél. Mondjuk nem volt tök, mikor tök magot ütettél, de volt tök virág, azt is szépen ki lehet rántani és meg lehet enni. Úgyhogy idővel megtanultunk, mondom, semmiből valamit csinálni. Az a boszniai népre a jellemző a kávéivás. Az egy kult, az egy társadalmi, nem lehet elmenni valakihoz, hogy ne kínáljon meg kávéba. De kávé is borzasztó drága volt, és amikor nem volt, akkor mondjuk vagy a lencsét sütöttük ki, csak fekete legyen.
és csináltunk valami kávét, ha valaki összejön, vagy leülünk, hogy legyen mit meginni. Víz az volt reggel, mikor fölkelsz, hogy túléljük azt a napot. Nem gondoltunk se a múltról, se a jövőről. Az a fontos volt, hogy aznap élje túl. Szerezze elég vizet. Ha mondjuk az öcsém, aki 13. emeleten lakott, annak kisbabája volt 94-ben, annak eléggé sok víz költ pelenka mosásra, úgyhogy mindenki hordtuk fő gyalog a 13. emeletet a vizet, és nem keveset, legalább 100 liter víz naponta kellene, különösen ha kisgyerekekről van szó. De ugyanúgy meg is tanultunk nagyon spórolni ezt a vizet, úgyhogy 5 liter vízbe megtanultam hajat mosni, megfürödni. Azt a vizet megtartani, hogy le tudjam önteni a WC-t. Úgyhogy mindent nagyon spóroltunk. Hogy mostuk a ruhákat? Fehér nemét nagyon szépen ki lehet mosni úgy, hogy megvizezed, házi szappannyal bekened, beteszed a fekete zacskóba, és kiteszed a napra. És akkor a nap kifőzi azt a nedves ruhát. Utána meg vittük le a kútokhoz, hogy mossuk ki azt a ruhát. Az emberek, a civilek nem akarták elengedni magukat. Mikor elmúlt mondhatom, az első fél év, a borzasztó, mikor már biztos voltál abban, hogy igen, ez most háború, most így kell élni. Próbálták minél jobban valami normális életet élni, ha azt úgy lehet hívni. Úgyhogy kezdett dolgozni a színház, nem fönt a padon, de lent a pincébe voltak rendszeres előadások, nagyon hideg volt, úgyhogy minél jobban fölöltözték, de mentünk színházba, találkoztak a társaság, és minden este az okvetlenül volt, hogy emeletes házba összejött a ismerősök vagy a szomszédok, hogy egy lakásba fűtsünk, és egy gyertyát használjunk, és ott akkor énekeltünk, beszélgettünk, hogy múljon el az a nap is. A élelmiszert, valamennyit, de az nagyon kevés, kaptunk az EUFOR katonáktól akkor. De az azt jelenti, hogy havonta kapsz személyenként 2 deci olajat, 4 kiló cukrot, fél kiló lisztet, és magokat kaptunk, ami jelentett sokat, mert azokból a magokból csináltunk kerteket. És most szeretném megmutatni, van itt egy fotó, ami föntről, levegőből lett fölvételezve, hogy néztek ki a parkok. Ott már mindenki, ezek a kis negyedek, részek, ez mindenkinek valaki a saját kertet csinálta, és az volt, hogy a szomszédok úgy beszéltek meg, hogy egyik üteti a hagymát, másik a paradicsomok, harmadik a borsot, és akkor cserélték egymáshoz. És ez volt, de ez már csak másik év vége felé lehetett. Az első év nagyon hideg tél volt, melegítették a köveket, és az ágyba tette, hogy valamennyire ne fázzál annyira, mint különben fáztunk. Nagyon fáztunk. Miljacka partnál mosták a ruhákat. Ez mind itt töltöttük a vizet. A fákat mondom, kiszedtük, és emlékszek arra, egyik nyáron jöttem az öcsémhez, és az öcsém már könyveket muszáj volt tüzelni, forralja fel a vizet. De annyira sajnálta, hogy először elolvasta azt az oldalt, és akkor tépte ki, és betette a tűzbe. Ami ugyanúgy a Szarajevó népre jellemző, az a burek főzés. Túrós burekot csináltunk rizsából, mert túró nem volt, krumpli se volt. Tudja, azelőtt mondták, hogy csak krumplit tettünk egész háborúban, nálunk az nem volt, az nagyon gazdag ember volt az, akinek volt krumplia. Rizsát kifőztük jó, beletettünk egy kis sót, meg ecetet. És akkor nyújtottunk rétest, és abba töltöttük a rétest. És ez volt a túrós burek. Még egy ilyen 94-ben, második felébe, mikor már
voltak olyan emberek, akiknek sikerült valamennyi árut be is hozni a városban, meg akinek volt kártya, és kihozott a piacra valamennyi almát, hogy adja el. Szomszédasszonynak a kislánya, aki háború elején született, 91-ben született, 94-ig nem látott almát. Úgyhogy mikor az anyukával kiment a piacra, a kislánya azt mondta, anya, vigyed meg ezt a labdát, nézd, milyen szép piros. Úgyhogy a gyerek nem tudta, hogy mit jelent az, hogy alma. Nem volt pénz. 2 gyár dolgozott az egész városba háború alatt, mert az volt bent, az a sörgyár, meg a cigarettagyár. Cigaretta volt a fizetőeszköz, úgyhogy egy cigarettaszálnak 1 Deutschmarkát ért. Úgyhogy piacon végül is cseréltünk. Nem bírtuk, és nem is kellett tudni első évben, hogy milyen hosszú időszak vár, és milyen nehéz időszak vár ránk. De az emberek egymásnak sokat segítettek, és ez nagyon fontos volt egymásnak támaszkodni és segíteni. Jó napot kívánunk, tiszteletünk! Megyünk oda egy kicsit találkozni a többiekkel, mert ki tudja, mikor találkozunk újból. Az Egyesületnek az alakítása október 93-ban volt. Én akkor még nem voltam itt Szarajevóba, de mesélték azt, hogy úgy gyűjtöttük össze a magyar családokat, hogy egyesülethöz tartozzanak, hogy megnéztük a régi telefonkönyveket, és magyar név alapján, vezetéknév alapján sokszor mentek gyalog háztól házig, mert sok telefon nem működött abban az időben, és így lett jelentve, hogy majd alakítunk egy magyar egyesületet, mert abban az időben fontos volt, hogy valakihez tartozzá, és hogy könnyebben élje túl azt az időszakot. Úgyhogy a Magyar Egyesületnek is abban akkor több mint 400 tagja volt, mert eléggé sok magyar élt itt Szarajevóba háború előtt. Végül is a Szarajevói Magyar Egyesületnek a neve az HUM. Humanitárius magyar közösség. De háború után ez változott. Elejében, közvetlen háború után szükség volt még segélyre soknak, de utána akkor meg nem változtattuk a nevét, de az volt a célja, hogy tovább is megtartsuk a magyar kultúrát, magyar nyelvet, legyen hely, ahova tud a magyar közösség összejönni, a fiatalokat megtanítani magyarul, megismerni őket a magyar kultúrával. Úgyhogy voltunk, mondom, a Gretta volt az első, utána a Gerta hozott engemet, akkor volt a megboldogult feleségem. Maltene od samog početka član udruženja, znači nekih već 27 godina sam ovdje. Pokojna baka i pokojna majka su Mađarce, tako da sa te ženske strane ja vučem te korijene. Baka je prva tu bila, što kažu na izvor informacija, da se osnovalo udruženje i odmah smo vrlo brzo, pošto je tad već bio i rat i sve, iskoristili prvo neko zatišje u tim ratnim sukobima da se priključimo udruženju. Sajnos, vagy nagy örömömre én nem voltam itt. Én elszöktem. Szépen a szerbek mondták, Zoli, menj el egy 2 hétre Szabadkára, már ott születtem, ugye, majd amikor mi ezt elvégezzük, úgyis hallod majd a rádió, tévén bemondják, majd és gyere vissza. Sajnos ez 4 évig tartott. Doći iz ovog kraja u Sarajevo, u centar je bilo vrlo škakljivo, jer sam moral ići tim putem spasa. Jó napot kívánok! Én vagyok Milica, nem beszélek magyarul, meg tudok. Ja sam poreklom iz Sarajeva, jeste, a moja prabaka je poreklom iz Vojvodine. Ja sam učila mađarski kada smo izbjegli ovdje za vrijeme rata, izbjegli smo u Vojvodinu
I tamo sam ja htjela da učim mađarski, ni ne znajući ranije da baka ima, to jest prabaka ima korijene mađarski. Törökbecsérről jöttem, Vajdaságból. Ez 10 éve, hogy itt élek Szarajevóban. Irmán köröztől, szóval megismertem Irmát, és valójában ő mesélte el, hogy magyarok Szarajevóban hogy működik ez a HUM Egyesület. Jó napot kívánok! Én Silvana Jakupović Bečej vagyok. Baka je iz Bečuja, iz Pić. I zatim porodica sticajem raznih okolnosti je prešla u Vojvodinu, onda smo došli, da kažemo, i u Crnoj Gori gdje sam se ja rodila, a sada imam želju da kažem da učim mađarski jer mi je to ostala, da kažemo, jedna neprežaljena boljka koju nisam, da kažem, stigla do života da savladam. Egyik alapító tagok közé áll a Éva Pasics-Juhász, aki Tresnyevaci vajdasági, de abban az időben Szarajevóban jött állatorvosi egyetemre, itt fejezte be, és az állatorvosi egyetemen maradt ott, mint tanár. Ő mondjam azt, hogy legnagyobb energia az Egyesületbe. Kezdettől, még a háború időben, mikor Alagút köröztül nagyon nehezen lehetett eljutni Pestre, hogy 94-ben első segélyt hozzon a magyar tagoknak a Magyar Egyesületbe. Ő volt az, aki megtette ezt a nehéz utat, bár le is tartozták, mert át akart menni Vajdaságba meglátogatni az anyját. Le is tartozták, de az mellett mégis sikerült neki elhozni az első segélyeket ide le Szarajevóba. És egész ideig, azóta, mai napig bármi is köl és segít mindenkinek. Többek között, mint egyetemi prof, az összes fiatal diák, aki Vajdaságból háború után jött Szarajevóba egyetemre, a Magyar Egyesület köröztül, és leginkább ő köröztül, mert ő tudja a folyamatot, még mindent, ő segített mindenkinek beiratkozni, mindenki, aki még nem volt lakása, meddig nem találja föl, volt neki helye, hogy aludjon a Magyar Egyesületbe, abban az első hétben, vagy első 10 napban, meddig nem talál saját lakást. A 92-es háborúig volt Kossuth Lajos utca, és Kossuth Lajosnak a mellszobra, ami meg mostan nincs többé. Sajnos itt nincs magyar iskola, nincs tanárunk, de azért jöttek ugye Magyarországról ilyen szervezetek, hogy is Petőfi és ösztöndíjasok. És akkor ők tanították, itt van a védőbarátunkat is, ők tanították, a hölgyet is ott tanult magyarul. Nem sikerült neki Vajdaságba, de azért sikerült itt valamennyit megtanulni. Úgyhogy ez kell, a Irmába az egészben összefog bennünket, mert természetesen ő az elnöknő, kérem szépen, és ő viszi az egész munkát. Hivatalosan körülbelül 80-an vagyunk, ha összeszámoljuk a családtagokat is, mert az összes családtag is nagyon szívesen lássuk őket, és mindig szeressük azt, hogy bővítsük az Egyesületet. Én annak örülnek, sok magyarnak tetszik a Szarajevó. Örülnék, hogy még több magyar jönne, ide költözön át Szarajevóba, és még többen legyünk. Nagyon fontos, hogy tudják, hogy létezünk, hogy vagyunk, tudunk még mindig magyarul beszélni. Ott is otthon vagyunk, itt is, még Magyarországon is. Mert Magyarország megengedte nekünk, hogy magyar állampolgárok is legyünk, itt vagyunk mi 3 biztosan, nem tudom, te is ott vagy, 4-en már vagyunk, akik magyar állampolgárok is. Úgyhogy ez is nekünk egy valami, hogy tartsuk ki pontosan ezt, hogy ne adjuk fel. Az a vágyam, az már régóta, azt nagyon szeretnénk, hogyha lehetne Boszniába, Szarajevóba csinálni egy magyar kulturális otthont, amiben végül is a Szarajevói Magyar Egyesületnek is lenne állandó helye, állandó otthona,
és másik rész meg hely, ahol be tudjuk mutatni itt Boszniába, itt Szarajevóba a rendkívüli szép és gazdag magyar történelmet, kultúrát, meg mindent, és biztos vagyok abba, hogy lenne rá érdeklődés, mert Szarajevóban nagyon szeretik mindenféle magyar kultúrát. Most mi minden zajlik a Magyar Egyesületben? Magyar Egyesület rendszeres gyerekprogramokat szoktunk csinálni. Mindenképpen azt is muszáj előre azt mondani, hogy mióta a Petőfi program és diákok jönnek, fiatalok jönnek, hogy segítsék ilyen kis közösségeket, mint a Szarajevói Magyar Egyesület, az nagyon sokat jelent. Mert mondhatom, mink olyan kevesen vagyunk, és az, aki aktív tag, végül is dolgozik. Úgyhogy az összes szabadidőt, legnagyobb részt a szabadidőnek arra használjuk föl, hogy csináljuk a programokat, és hogy valamit csinálunk a Magyar Egyesületbe. Úgyhogy a Petőfi és ösztöndíja sokat jelentett. Mióta rendszeresen jönnek, azóta mondhatom, hogy lendületben van, és hogy a programok is sokkal sűrűbbek, és sokkal többet tudunk csinálni. Úgyhogy havonta legalább egyszer van egy ilyen gyerekprogram, ahol összejönnek a gyerekeink. De nem csak a szarajevói magyaroknak a gyerekei, hanem jönnek a mondjuk nagykövetségi vagy a dolgozóknak a gyerekei, ami ugyanúgy sokat jelent, mert akkor a gyerekek egymás között kommunikálnak magyarul is, és tanulnak is magyarul. És úgyhogy ez rendszeresen minden hónapban szokott lenni, minden magyar ünnepet valami módon vagy koncertet csinálunk, vagy közös programot csinálunk magyar katonákkal, akik itt vannak, mint euforos katonák Szarajevóba. Velük is közös programokat csináltunk. Úgyhogy minden magyar ünnep meg van tartva, karácsony előtt összejövünk egy családi napra, családi napok is eléggé sűrűn szoktak lenni, és itteni kisebbségi tanácsnak van egy ilyen kulturális része, ahol úgy hívják, hogy Minority Fest, ahol mi rendszeresen bemutassuk a magyar konyhát, magyar szokásokat. Mindenképpen először is muszáj, hogy mondjam meg, hogyha nem lenne támogatás a magyar államtól, sajnos nem jutnák messzire, mert itt a Bosznia-Hercegovinától sajnos nem kapunk abszolút semmi támogatást, úgyhogy a Magyar Egyesület csak abból él, még tud programokat csinálni, még tevékenységet bármibe, avval, hogy a magyar állam segít, meg ad nekünk pénzt. Mert sajnos, de hát ez a lényeg. Kisebbségi tanácsban vagyok a magyar képviselője, és hát mondjuk, hogy a Bosznia-Hercegovinában minden eléggé nehezen működik. Ez a kisebbségi tanács is nem olyan helyen van, nincs olyan helye, még lehetősége, hogy valamit tegyen, vagy változtasson a helyzeten ebbe az országba, mind szerintem a más dolog is, sok minden, ami nem működik úgy, ahogy kell. De végül is ez úgy érzem, hogy ez is egy lehetőség, hogy valahogy javítsuk a helyzeten, amiben élünk itt Szarajevóban. Nem mind magyarok, mert itt szeretik a magyarokat. Úgyhogy magyarnak lenni Szarajevóba nem nehéz. Irma asszony helytáll a munkahelyén, otthon és az Egyesületben is. Hogy mi a titka? A támogató, segítő, szeretetteljes család.
Ono to prilično dobro, to je stvar koja njoj dobro ide od ruke. Ima neke stvari, ja se u životu nekad iznadim neke stvari koje ona ne može u okviru porodice da organizuje, čak se naljutim, onda dođem do toga da je organizovala posjetu 500, ne znam, par stotina Mađara u Sarajevu sa koncertom, sa svačim, što ja ne bih mogao, ne bih znao. Svi parovi moraju imati svoje zajedničke i svoje odvojene aktivnosti i nas oboje imamo svoje živote i van tog zajedničkog života. Poza se, okine koj se mekek, okine koj se mekek. Lamozzenyi sötét kék. Mégse vagyok a babámnak elég szép. A család harmadik tagja, Timur, zenei akadémiát végzett. Ő a komoly zenét választotta hivatásául. Koliko si vezan za mađarsko poreklo? Pa dosta, pogotovo u tom nekom umjetničkom smislu. Trudim se da nađem što više mađarskih kompozitora i kompozicija koje imaju tako tu neku narodnu primjesu i da ih izvodim pogotovo ovdje u Sarajevu, kako bi tu kulturu približio nekako svojim sugrađanima. Irma, hány magyar él Boszniában, és ebből hányan élnek Szarajevóban? Hát én csak körülbelül tudom a számokat, nem vagyok biztos, de azt hiszem, hogy utolsó népszámoláson egész Bosznia-Hercegovinában körülbelül 1500-2000 magyar van. Hát Szarajevóban meg, ahogy tudom, 200 magyar körül van. Abból az egyesületünkhöz körülbelül 100-an tartoznak. Segítettünk, mikor alakították a magyar nagykövetséget, keresni helyiséget, első fordításokba, első lakásokat, az itt diplomaták között, akik jöttek élni. Ugyanúgy bármilyen vállalkozó, aki eddig is próbált megindítani valami üzletet itt Boszniába vagy Szarajevóba, leginkább fordításba tudtunk segíteni, bár amiben tudunk, mert mégis itthon vagyunk, és sok mindenben tudunk segíteni mindenkinek. Úgyhogy nyugodtan, mindig is mondtuk, hogy nyugodtan fordulhatnak hozzánk. Jelentene az itt élő magyaroknak bármilyen előnyt, hogyha mondjuk Vajdaságból vagy Magyarországból jönnének vállalkozók? Az biztos, hogy jelentene sokat számunkra is. Hogy lehet, hogy olyan munkahelyek is nyílnak, hogy valaki a Magyar Egyesületből tudna dolgozni. Másik a fordításba is. És harmadik az, hogy többen lennék. És bármely magyar jönne ide, és belesegítene, vagy részt venne az Egyesület működésbe, az számunkra sokat jelentene. Bosznia-Hercegovina Magyarország kiemelt gazdasági partnere a délkelet-európai régióban. A magyar-bosnyák gazdasági kapcsolatok egyre erősödnek, de még mindig rengeteg lehetőséget rejtenek. Példaértékű a szerbiai topolyai Sattrakt vállalkozás története. Már több évtizede jelen van a térségben, és nem csak gazdasági szereplőként. Sattrakt je uvijek bio uključen u Bosnu i Hercegovinu, posebno poslije nemilog rata koji se ovdje desio. Pomagao je mnogima, znači pomagao je i firme, i udruženja, i sportske centre, i čak kada se desile poplave 2014. znači učestvovali smo u tome, tako da Sattrakt je uvijek bio tu za Bosnu i Hercegovinu. Számítani valakire. Ez az áloga a megmaradásnak ilyen messze az anyaországtól. A boszniai magyar diaszpóra megléte azoknak az embereknek köszönhető, akik nem engedik meglazulni a kötelékeket. Irmának, társainak, a támogató hazai szervezeteknek, az együttműködő vállalatoknak, és Szarajevó különleges, sokszínű városának. De nem csak az Egyesületben hallhatunk magyar szót.
Ahogy a mondás tartja, a világban bárhol, bármikor belefuthatunk honfitársainkba, magyarul beszélő emberekbe. Itt találkoztunk teljesen véletlenül egy már nyugdíjas színésszel. Magyar faluban születtem, Magyarsáhány, ez a Kikinda környéke. Azok, akik nem tudják, most megmagyarázzuk neki. Becskereki a román határtól, Temisvár 40 kilométer van én tőlem, az én faluban. És csak három család volt. Három család volt. Oké. Három család volt, csak szervezek is van. És mindenki gyerek, egyszerűen nem bírtam, nem voltam sose otthon. Mindig a gyerekökkel játszottam, most olyan természetes, hogy a magyar nyelvet megtanultam nagyon gyorsan. De nagyon régen el is mentem, és akkor, mikor nem beszélsz magyarul, akkor lassan is felejted is. Az is olyan természetesnek. De azt nem lehet elfejteni sosem. Az lehetetlen. A horgosi csárba kipepet. Oda jár a nagybőgős, a nagybőgővel nagybőgőzni minden este. Egy kocsmárosné azt hiszi, hogy a lányát elveszi egy valaki. Egy kocsmárosné azt hiszi, hogy a lányát elveszi egy valaki. Szebi egy mór stílusú, a muzulmán városokra nagyon is jellemző közkút, Szarajevó Bescsersija főterén, és van egy mondás, amely szerint ha valaki szeretne visszatérni Szarajevóba, akkor iszik a vizéből.